Ha leszeretnétek nyűgözni a vendégeket karácsonyra, akkor mindenképp készítsétek el ezt a tobos süteményt. Nagyon finom, nagyon mutatós és nagyon szép, és egyszerű. Gyorsan megvan. Ezt a receptet hoztam most el nektek, mutatom. Nekünk olvasztott vaj. Az olvasztott vajhoz. Ezt szépen összekeverjük. Most adunk hozzá sütőport. Kakaóport. Egy tojást. És még egy tojást. 2 tojást, és ezt összekeverjük. Tejet. Most adjuk hozzá a tejet az egészhez. És a lisztet adom hozzá. Ezt az egészet összekeverem. Jó összekeverjük, hogy nehogy csomós legyen. De a lényeg, hogy ne legyen csomós. Ilyen szép piskoltam a szánkát, ezt beleöntöm mindegy tepsibe, és oda teszem sütni. Ilyen 180 fokon, 30 percet, 35 percet. Előmelegített sütőbe berakom. Miután megsült a piskótánk, ezután jól összemorzsoljuk így a tálba. Össze kell jól morzsolni. Miután jól összemorzsoltuk a kezünket, hozzáadunk egy mascarpone. És összegyúrjuk a kezünket. És elkezdjük összegyúrni ezt az egészet. Veszünk egy gömböt, és elkezdjük formázni. De nem, hogy hosszú legyen, hanem ilyen kis csücskös. Ilyen kis érdekes, ilyen kis, az alja ilyen kis tömzsi legyen, de viszont ne legyen nagyon hosszú. Itt kb. Így nézzen ki, hogy itt ilyen kis széles, itt meg így felfelé ilyen hosszabb. Hogy így nézzen ki. Kb. Körülbelül így nézzen ki így. Ilyen kis, itt ilyen kis széles, itt meg így itt széles, így meg így felfelé megy ilyen kicsit ilyen csücskös. Mindenképp így nézzen ki. Ilyen kis formája legyen. Úgy csinálom, hogy ha elveszek egy gömböt, gömböcskét, akkor így elkezdem így formázni a kezemmel. Így. Ilyen kis hegyes is legyen,